Ezúttal nem egy horgászatot fogtok látni, több helyszínen történt eseményeket rendeztem, vágtam össze egyetlen anyagba. Ennek több oka is van. Egyrészt kíváncsi vagyok, hogy ez nektek mennyire tetszik. Másrészt tavasszal én így szoktam horgászni. Több rövidebb horgászat, és körbejárom a lakóhelyem közelében lévő vizeket. Kezdtem már nagyon elbambulni. Akkor végre jött egy jó kis kapás. Nem azért, mert a hal nagy, de végre sikerült megfogni. Ó, hát bizony ezért volt ilyen szép ez a kapás. A bodorkák még ebbe a hideg vízbe is élénkebbek, mint a többi keszekféle. Na, ezt szeretem, amikor a hal is nagyobb bacska, meg a kapás is már ilyen szép látványos. Reménykedek benne, hogy szépen ideálltak ezek a derék karikakeszegek. Kisebb-nagyobb hófoltok még voltak a töltés oldalánál, amikor megpróbáltam először halat fogni a Tiszán, akkor a vermelőhelyek környékén próbálkoztam, de szomorúan tapasztaltam, hogy nem járok sikerrel. Mondjuk pont egy áradás előtt voltam, és lehet, hogy már azt érezték a halak, és nem voltak annyira étvágyuknál. Minden esetre az első egy-két horgászat sikertelenül zárult. Hiába a horgászat nem csak móka és kaszagás. Alig, hogy bepakoltam, elkezdtem horgászni, elkezdett esni az eső. Persze az autóban van a sernyő, de nem hoztam be, hiszen ott bujkál a felhők között a nap. Úgyhogy meg voltam róla győződve, hogy nem sokára kisüt, és jó idő lesz. De most jelenleg esik. Sőt, az a picike szél, ami fúj, az is pont befúj erre a folyószakaszra. Na mindegy, hát próbáljuk. Reméljük, hogy nagyobb eső nem lesz. Nem horgászom messzire, mert itt a mélyebb víz ezen az oldalon van. Inkább próbálok minél pontosabban dobni. Így az első pár dobás erejéig egy ritkább rácsú kosarat tettem föl. Nem baj az, hogyha viszi a víz a kaját, és esetleg azokat a halakat is ide csalja, amik kicsit távolabb bóklásznak. Meg hát szerintem nem teljesen a fenéken tapadva vannak ilyenkor a keszegek, hanem abban az alsó 1 méteres zónába bolyonganak. Az áradás csúcspontján besétáltam egy régi kedves horgászhelyemre, egy csatorna torkolatra, de igazából ott meg még nem volt akkora a vízállás, illetve nem volt még annyira meleg a víz, hogy kimozduljanak a halak, így ott se jártam sikerrel. Tavasszal egyébként nagyon szeretek így a vizek partján bóklászni. Kicsit felderítem a terepet, megnézem, hogy hogyan lehet az ismert helyekre bejutni, illetve nyilván próbálok mindig egy-egy újat kitapasztalni, megnézni, hogy egy adott vízállásnál mennyire akad, hogy lehet leülni a parton. Egy szóval kicsit földerítgetem a helyeket, hiszen azért nem sokára itt a március vége, amikor azért már illene az első harcsákat megfogni. Az meg ilyen szürkületi esti mulatság, úgyhogy jobb az, ha így előre tudom, hogy milyen helyekre tudok lemenni, pecázni, nem akkor szembesülök vele, amikor már élesben harcsázom mondjuk.
Na de hát nem csak a Tiszán, hanem állóvizeken, csatornákon is ilyenkor szoktam a legtöbbször előfordulni, hiszen tavaszi pihenőjét tölti a csónak. Kicsit fúrok, faragok rajta, letakarítom, aztán áprilistól mehet a vízre újra. Úgyhogy csónak nélkül vagyok, úgyhogy ilyenkor az állóvizekre is szívesen járok. És mivel a Tiszán nem találtam igazából a halakat, úgy gondoltam, hogy talán még a téli vermelőkben vannak, úgyhogy ellátogattam a medencés kikötőbe is egy rövid kis horgászatra. Számtalanak ezek a kacsák, kunyerálják itt a kaját. Nyilván szokták a horgászok etetni őket, nincs ezzel semmi baj. De az is biztos, hogy ha megint felmegyek a kocsihoz, akkor belepakolom az etetőanyagot a vödörre, azt jó ráfeszegetem a tetejét. Ugyanazt a 360-as finom kis féderbotot hoztam magammal, amellyel karácsony előtt is horgáztam itt. Ez egyébként egy 10-40 vagy 15-45 grammos bot, igazából már nem is mennyire tudom. Lényege az, hogy nagyon jó kis hajlékony, és a 10-es előkét is tudom vele kezelni, nem tépem bele a halba. Főzsinórként fonott zsinórt használok, leginkább a kapások érzékelésében van itt ugye szerepe. Tehát annyira hullámzik a víz, vagy fúj a szél, hogy a finom kapásokat ezzel sem tudom észrevenni. Előkerül a metód kosár, de hát nem azért, hogy szelektáljak. Egész egyszerűen nem akar összeállni előttem a hal. Ez az egyetlen kis keszeg érkezett, úgyhogy nagyon-nagyon ritka az, amikor két bottal szoktam keszegre horgászni, de most bizony ez fog bekövetkezni. Fölvettem a metódbotot, és beljebb nyúlok egy ilyen, hát amennyit el tudok dobni, ilyen 40-50, esetleg 60 méterre, meglátjuk, hogy ott beljebb esetleg vannak-e darabosabb keszegek. Történik, kiszívja a csontit, semmi több. Kezdtem már nagyon elbambulni, akkor végre jött egy jó kis kapás. Nem azért, mert a hal nagy, de végre sikerült megfogni. Ó, hát bizony azért volt ilyen szép ez a kapás. Bodorkák még ebbe a hideg vízbe is élénkebbek, mint a többi keszegféle. Amikor ilyen tavaszi keresőhorgászatot végzek, akkor sokszor nem is használok etetőkosarat, hanem simán ólommal pecázok, és ilyenkor bizony előkerül a giliszta, mint csali. Nem is mindig megyek a boltba, mert minek, szedek a kertbe, amit találok. És az az igazság, hogy ez a fajta ilyen barnás színű giliszta, talán azért, mert a zavarosabb vízben is jobban látszódik, sokszor eredményesebb, mint a kis trágyagiliszták. Úgyhogy ezzel próbálkozom most. 2,5 méteres a víz, mármint a szegedi vízállásnál, úgyhogy ezen a részen eléggé húz, de hát nem is kell beljebb horgászni. Bőven elég, hogyha itt a partszélen keresgélünk. Keszegek is ilyenkor kijönnek ide az áradó víznél a partszélbe.
gilisztás pece az egy kis tipp. Így tároljátok a dobozt. Ugyanis ilyenkor a giliszták alóra lemásznak. Úgyhogy amikor fölbontjátok, akkor sígy-csúgy, fölül biztos lesz egy pár, amit azonnal tudtok horogra tűzni, nem kell átdúrni az egész föld mennyiséget. Ilyenkor nem is föltétlenül a halfogás a lényeg, de nyilván azért én is szeretem könnyebb végéről megfogni a dolgokat, úgyhogy ellátogattam arra a kis vízre is, ahol a jégolvadást követő napokban is sikerült már pár keszeget fognom, és azért ahogy tavaszodott, ott egy kicsit élénkebbek voltak a halak. Bő 2 hete jártam erre, és azóta szerencsére szépen kitavaszodott. Fagyosak még az éjszakák, de napközben 10-15 fok is van, és hát a halak is sokkal élénkebbek. Egy 5 perc telt el az etetés óta, és már volt egy-két óvatos kapás vagy beleúszás, minden esetre megfogni nem bírtam őket, de hát sokkal nagyobb élet van, mint abban a fagyos hideg vízben. Egy viharvert kis keszeg az első. Valami nagyon elkapta ott hátul. Nem hiszem, hogy hal. Lehet, hogy inkább madár lehetett az, ami ki akarta lopni a vízből. Na, ezt szeretem, amikor a hal is nagyobb bacska, meg a kapás is már ilyen szép látványos. Reménykedek benne, hogy szépen ideálltak ezek a derék karika keszegek. Ez mintha valami nagyobb lett volna, legalábbis egész jól visszarugott. Két-három szempinkit próbálgatok. Jobban bízom a sötétebb színű csaliba ilyenkor, mint a fehérbe. De hogyha sűrűsödnek a kapások, akkor lehet, hogy megpróbálom a csontit is. Tehát most még szinte minden halat ki kell ülni, ki kell várni. Itt vannak, de
nem esznek valami vadul. Persze most jó lenne sokkal finomabb spitzbot, kisebb úszóval. De hát ne azon keseredjünk, hogy mi nincs itt, hanem próbáljunk azzal halat fogni, ami rendelkezésre áll. Szinte csak megtartja a sodródó úszót, nem akarja elvinni. Pedig a karikakeszegek azok tudnak jó kapásokat csinálni. Többek között azért is hoztam a bolót magammal, mert múltkor is ilyen megmagyarázhatatlanul eltűnt az etetéssel a hal itt közelebb. És kíváncsi voltam már akkor is, hogy esetleg, hogyha fédertávon, tehát távolabb forgásznék, akkor több halam lenne. Ott ugye egy picit mélyebb is a víz azon a részen. Úgyhogy most oda is dobtam két gombócot, amikor ide magam elé etettem. És hát eltelt egy bő fél óra. Igazából nem akar összeállni a hal megint a közeli etetésen. Úgyhogy behorgáztam oda távolabbra, és ott egyből egy elég egyértelmű kis kapás kerekedett. Kíváncsi vagyok, hogy ez véletlen, vagy egyszerűen ott jobban szeretnek a halak, és jobban meg lehet őket fogni. Nyilván sokkal pontatlanabb az a horgászat, de hát hogyha több halra kell horgászni, akkor több lesz a végeredmény is.
Lassan véget ér ez a mai horgászat. Ez a benti etetéssel váltotta be a hozzáfűzött reményeket. Ez az egy hal érkezett ott egyből, ahogy rápróbáltam, utána csak 2 halvány kapás sikerült kicsikarni. Tehát azért sokkal több volt, sokkal halasabb volt ez a peca már, mint a legelső. Úgyhogy bízok benne, hogy ahogy melegszik a víz, egyre több és több, vagy egyre éhesebb halra tudunk majd horgászni. Ez a tavaszi horgászat ilyen, egyik nap megtaláljuk a halakat, a másik nap kevésbé. Egyik nap szépen lehet fogni, a másik nap pedig kevésbé. De hogyha járjátok a vizek partját, főleg most, amikor ugye még kevésbé van fölnőve a növényzet, azért sok-sok olyan tapasztalatot tudtok szerezni, amivel a szezon folyamán is előbbre lesztek. Sokkal többet ér, amit magatok tapasztaltok meg, mint bármelyik tanács, amit kaptok. Lehet, hogy lesz még 1-2 halam ma, akkor természetesen jelentkezem, de ha nem, akkor ennyi voltam mára. Remélem tetszett ez az új formátum, ahol egy videóban több fajta horgászatot, több helyszínt vágtam össze nektek. Ha így van, írjátok meg kommentben, azt is nyugodtan, hogyha ez így egy kicsit zavaros lett. Illetve, hogyha már idáig megnézted, akkor akár fel is iratkozhatnál. Sőt, hogyha kedveled a videót, azt is megköszönöm. Sziasztok!